Akkor most tőlem is érkezik egy unboxing videó. Kicsit később jött a várt időpontnál, viszont most itt van, úgyhogy ki is bontom veletek. Most érkezett meg frissen, ropogósan. Ezt meg is nézzük együtt, hogy milyen lesz ez a drága iPhone 17 Pro Max 1 terabájtos telefon. Úgy tűnik, hogy idén sem kapunk túl sok mindent benne, egy töltőn kívül, meg ugye alatta bizonyos kis kártyák, ugye, amiket nem hiszem, hogy túl sokan elolvasnak. Most ezt én sem fogom, és hát már, mint láthatjátok, van rajta egy tok, ami már rá lett helyezve, de ettől függetlenül ezt most veletek együtt fogom felhúzni. A legjobb dolog a világon, ami mindig az elején van. Leszedjük az elején, csak most kiszedem a tokból. Egy elég jó tokot vettem amúgy hozzá. Az előzőnél egyébként a tok levevésnél, amikor ugyanúgy le kellett is szedni, masszatos lett mindig az ujjaktól a kamera, de most már van itt hely, hogy itt fogjuk és így kipattintsuk, szóval a kialakítás jó. Hát, hogy sokan azt mondják, hogy így csúnya meg egyebek, de szerintem azért gyönyörű szép kialakítás. Nekem így fura a tapintás, hogy tényleg érezni ezt az alumínium házat, viszont szerintem nem lesz vele gond. Most úgyis a belső értékek a fontosak. Lássuk akkor, hogy milyen is pontosan. Itt van ez az új kameragomb, kikapcsol és lezáró gomb, két hangerőgomb, ez az új némító helyett egy kis gombocska. Ez ugye az eSIM-es verzió, szóval nem tudunk bele rakni SIM-kártyát, viszont iszonyatosan jó lesz az aksia, azt mondják. Elérkezett a nagy pillanat, kedvenc részünk. Azt hittem amúgy, hogy akkor még képeken láttam, csak ilyen a csillanás miatt fehérebb ez a hát része, de most látom élőben is, hogy tényleg ilyen, ez nekem egy kicsit ilyen esztétikailag nem a legmegfelelőbb szerintem, de mindegy. Itt is vagyunk, hoppácska, akkor kezdjük is el. Most akkor ezt magyarra fogjuk állítani, érzi is, hogy itt van Magyarországon, nagyszerű, Magyarországot állítjuk be. Úgy látom, az aksi eléggé lent van, de nem baj. Feltöltöm 100%-osra, aztán kíváncsi leszek, hogy meddig fogja bírni. Most itt megállítom a videót, mert kelleni fog a mostani telefonom, a 14 Pro Max, amivel beállítom, hogy minden ugyanolyan legyen rajta, mint amilyennek kell lennie. Hát ugye kellett egy kis szoftver frissítés, aztán lássuk, hogy hogyan tovább. Akkor itt van ez a művelet gomb, ugye ez nekem fura, mert ugye 14 Pro Max-szal veszem most is, és fogalmam sincs még, hogy miket tud egyébként, de valószínűleg némításra fogom használni. Lássuk akkor, hogy mik vannak. Van ilyen opció, hogy néma mód, fókusz, kamera. De most minek a kamera egyébként, hogyha itt a kamera gomb, én ezt nem is értem. Zseblámpa, hangjegyzet, zenefelismerés, fordítás, nagyító, parancs. Talán még a parancs lehet az egyetlen, ami meg olyan is, hogy nincs művelet, akkor mi értelme? Nem is értem, ezt komolyan mondom. Valaki érti, ezt meg tudja mondani, hogy ez miért van vajon? Na mindegy. Menjünk akkor a néma móddal tovább. Jó, és akkor vészhelyzet, SOS. Na, végre meg is vagyunk a szoftver frissítéssel. Tűzforró a telefon, brutálisan tűzforró, de nézzük, hogyan is tovább. Azt nem tudom, hogy jó ez az enyhe lenyomás, módosítja a nagyítást, expozíciót és egyebeket, de majd meglátjuk, úgyhogy most bekapcsolom. Na, szóval elvileg most megyünk tovább, aztán kiderül, hogy mik vannak még. Kezdés. Most jelenleg így néz ki. A kamera, bár akkor itt van ez a gomb, akkor már próbáljuk ki. 0,5-ös, durva. 4, 8, 24, mik vannak itt, ezeket majd kipróbáljuk. Kint is kíváncsi vagyok, hogy miket lehet majd vele csinálni. Meg elvileg ezzel akkor most így enyhe lenyomással, igen, akkor most így, ez már a kétszeres, aha. Na hát ugye nem merek egy ilyen telefont azért védelem nélkül hagyni, úgyhogy tegyünk rá egy jó kis fóliát. Lássuk, hogy milyen. Úgy az Amazonról rendeltem, aztán majd meglátjuk, hogy néz ki a valós
aha. Ez olyan egyébként, mint amit egyszer én még a 14 Pro Maxomra raktam rá. Nagyon egyszerű felrakni, nem lehet elrontani ezt az egészet sehogy se. Ugye először is most ezt fogjuk megcsinálni, ez fontos a védelem. Ugye ebben a kis borítékban vannak itt a kis tisztítóeszközök és egyebek, meg hát nyilván az üveg. Kettőt is adtak amúgy, úgyhogy elég jó. Itt is van a használati útmutató. Ráhelyeztük ezt a kis cuccot, és igazából itt csak annyit csinálunk, hogy ezt így kihúzzuk. Így. És tökéletesen meg van oldva. Jó, üvegfólia rajta van, ez is pipa. Mentől kezdve csak belerakjuk a jó kis tokocskájába, amit hozzávettünk. Én nem fogok pitokat és egyéb tokokat reklámozni nektek. Én ezt az Amazonról vettem hozzá, szerintem stílusos, lehet vele ilyeneket csinálni. Bárhogyan le tudom rakni és megmarad. Igen, szóval ez nem mindegy. Úgy tűnik, hogy ezt a vadonatúj USB-C-s kábelt fogjuk mostantól használni. Reméljük, hogy jó lesz, biztos jobb lesz, mint a Lightning kábel. Ki is próbáljuk, hogy mennyit bír, de már érződik az anyagán is, hogy jobb ez a kis szövetes dolog, amivel be van vonva. Úgyhogy ennyi ez a videó mostra, még majd jövök újdonságokkal. Egy pár nap múlva csinálok szerintem egy újabb videót róla. Remélem tetszett, ez a gyors ilyen kis bemutató videó erről a telefonról. Na, adaptert miért nem adnak hozzá? Most miért spórolják ki? Tudom, hogy sokan azt mondják, hogy otthon van nekik 10 darab adapter. De most nekem, ha egy sincs, akkor valaki kölcsön ad? Nem hinném. Na mindegy, ezt csak így utólagosan belemondtam. Sziasztok!